Szeretnénk beinvitálni a következő bandát. A Hyper Smiley Bandot. Gyertek! Sziasztok! Akkor Szákentse! Elmetes miért? Na, akkor szeretnénk előadni egy kurva ötös nótát, szóval a kurva dúdos, ezt adussátok meg. Na, akkor. Köszönjük szépen, hogy meghallgatták a zenekart. Szeretlek is, meg nem is. Tudod, így van. Szeretném önöknek bemutatni a következő számukat, amit elő fog adni Döglei Zoli és Kalapács József. Gyerünk, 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 megvan! Nem, ez muszáj ide, mert kurván zavarok a dobderő kezeimet néhoztam. És ez dobozsok vagy és nem volt a dobozsok, mindegy. Figyeltessünk, hallott, tudom melyik szárnak gondolok. Zúdós téma lesz, geci! Szeretlek is, meg nem is, tudod, így van ez. Szerelem engem mindig bolondá tesz. Ez az életre! Elnézést a tévedésért, ez az elmebeteg intézház volt. Köszönjük szépen Nagy Felónak és következő kistársának, hogy elhozták magukat. Most éppen sörözni tartanak. Sötét van! Szágefúl! Jössz! Részbokba vagy! Ajjaj! Ajjaj, kuszkodjam! Jamaika, visszainteget! Jamaika, nem mondhat nevet! Jó, ennyi a szám. Kell a testem! Hol a dobverőim megint? Hol dobtad már megint? Mindig egy... Ott van, hogy megadtad. Mekkora kurva jó! Nem tudtam! Ügyestek a bajulomon! Nem tudtam! Hol fazol a második bajulomon? Azt látod, azt látod! És most szeretném nagyon kedves filmből idézni. A barátságon túl. Igen. Kedves puszik fajtász a nőivel hamagyózunk teszik-e? És akkor azt látni kelljen. Figyusztok, halljátok. Ha lesz egy kurva szép nótánk, csak a buzucnak, csak a muziknak. Oké, ezt tudsz a felső címem. Oké, egy-két rá is. Nótában! Megulám, megvoltam a nótában! Azt szeretném elmondani most nektek! Utálom a kurva teszeket! Utálom a muzikot, nem méziket! Utálom, utálom melyiket! Tetszett! Csóka!
Csókot! Csókot! Vissza! Vérbeli buzik! Csókot! De puncik. Azt mondom, hogy állj, ilyen többet ne csinálj! A komolyan akarod! Nincsen akadály! Ajajaj! Vágd az út! Ilyet többet ne csinálj! Komolyan akarod, nincsen akadály! Komolyan!